akar születni, bizonyos országok teljesen üresek lennének. Ha pedig Gyurcsány Ferenc még sokáig fog miniszterelnök maradni Magyarországon, bizony a fiatalok ebből az országból is el fognak menni. Kedves Budafok és Nagytétényi barátaim! Túl sok az egyetemista. Legalábbis, amikor szocialisták vannak kormányon, valahogy mindig ezt halljuk. Ezt mondta Horn Gyula 1995-ben, és MSZP-s prominensek ma is ezt szajkózzák nekünk. Egyik ők aztán igazán mindent megtesznek annak érdekében, hogy ez megváltozik. Amikor 2002-ben átvették a kormányhivatot a Fidesztől, akkor még 55 000 államilag finanszírozott egyetemi férőhely volt. Mára ez a szám 80%-ára csökkent, és mindössze 43 000 diák tanulmányait finanszírozza az állam. Úgy látszott azonban, még ez sem elég, bevezették hát a tandíjat. Azt sikerült ezzel elérniük, hogy 15 000-rel csökkent azoknak a száma, akik felsőoktatási képzésekre jelentkeztek. 15 000 család döntött úgy ezek szerint, hogy ezt a többlet terhet már nem tudja vállalni. Egy átlagos család számára ma Magyarországon az, amíg a gyermek is fölneveli odáig, hogy egyetemi diplomát kapjon a kezéhez, 10-15 millió forint kiadást jelent. 10-15 millió forint, és erre tesz rá a kormány még több millió forintot. Kedves barátaim! Egy amerikai közgazdász szerint a kormány megoldása problémákra legalább olyan rossz, mint a problémák maguk. Ez a mondás most azt hiszem, hogy fokozottan igaz ránk is. A kormány megoldása szerint ugyanis a hallgatóknak mintegy 15%-a lesz, aki mentesül a tandíj alól. A további 85% akkor is kell, hogy fizessen, ha bejár minden órára, ha okos, ha szorgalmas. Nem igaz tehát, hogy csak a linkek fognak tandíjat fizetni. A magyarországi jövedelmi viszonyokat ismerve kijelenthetjük tehát, hogy minden második diák, minden második család számára ez szinte elviselhetetlen terheket fog jelenteni. Elmondhatjuk tehát, hogy Gyurcsány Ferenc az összes egyetemista több mint 40%-át nehéz helyzetben hozza. Az a Gyurcsány, akinek egyébként van 560 000 forintja évente arra, hogy gyermekét alapítványi iskolába járassa. 560 000 forint nem kis pénz. Persze, ha éves szinten mi is 200-300 millió forintot keresnénk, nyilván mi sem panaszkodnánk a tandíjra. A tandíj támogatói azt szokták mondani mostanában, hogy Magyarországon bizony ingyenes oktatás jelenleg. Ekközben a világon mindenütt szednek tandíjat. Nos, én azt gondolom, hogy ez nem áll köszönő viszonyban sem a valósággal. A valóság ugyanis az, hogy Németországban, amely nálunk jóval gazdagabb, 30 000 forintnak megfelelő a maximális tandíj, amit fél évente fizetni kell a diákoknak. Litvániában és Horvátországban pedig csak azok fizetnek az egyetemi képzésért, akik nem fértek bele valamilyen módon az államilag finanszírozott kvótába. A skandináv országokban pedig jellemzően nem ismerik a tandíjat. Svédországban is mindössze egy 150 koronás, ami olyan 4300 forintot felel meg, tehát egy 150 koronás beiratkozási díjat kell fizetni fél évenként, amely növekedhet egyetemektől függően, maximum 1000 forinttal. Azt gondolom, hogy ezt a svédek ki tudják fizetni. Kedves barátaim, a reformdiktátorok szerint ahhoz, hogy vezetni tudjuk az embereket, hátat kell nekik fordítani. Lássuk hát, hogyan is fordítottak hátat nekünk Gyurcsány Ferenc és csapata. A következő években soha nem látott iskolafelújítási programot valósítunk meg. 2013-ig 1000 iskolát korszerűsítünk, és 300 iskola teljes rekonstrukciójára kerül sor. Ez a mondat Gyurcsány Ferenc 2006. évi választási programjában volt olvasható. Erről nekem az jutott eszemben, amit egyetemistáktól hallottam a múlt héten, Gyurcsányról onnan szokták tudni, mikor hazudik, hogy akkor mozog a szája. A kormány azt szajkózza, milyen sok pénzt is fordít az ország egy egyetemista képzésére. Azt azonban elfelejti megemlíteni, hogy a diplomával rendelkezők átlagosan 2,5-szeresét keresik a diplomával nem rendelkezőkének. Ebből kifolyólag tehát
évente mintegy 1 millió forinttal több adót is fizetnek be az államnak. Azt gondolom, könnyű kiszámolni, néhány év alatt ebből megtérül az államnak az összeg, amit az ő képzésükre fordított. A kormány tehát, elmondhatjuk, ma arra törekszik, hogy szembefordítsa a fiatalokat az idősekkel, szembefordítsa az egyetemi hallgatókat az egyetemet nem végzett emberekkel, és szembefordítsa a másoddiplomás képzésre járókat azokkal, akik az első diplomájukat próbálják megszerezni. Ne hagyjuk nekik. Ez a kisgyerek itt az MSZP-nek egy kampány röpiratán, kampány füzetén látható. Ez a kisgyermek még akkor született, amikor az MSZP-SZDSZ koalíció nem szüntette meg sorra egymás után a különböző szülészeti osztályokat. Ha nem tudjuk, hogy ő hol jön világra. Abban azonban szeretnék bízni, hogy mire eléri a 18. életévét, neki a tandíj már csak egy rossz emlékű álom, egy történelemkönyvek lapjára való álom maradhat csak. Ezért szeretném, hogyha elmennénk minél többen március 9-én, és 3 igennel szavaznánk. Köszönöm szépen!